Ma sáról lesz szó, ma a kávéfőzésről. Első lépés, hogy mindig legyen megtöltve. Második lépés, hogy jól kattanjon be. Harmadik lépés, hogy tegyük be ide a kapszulát. És ha tele van a kapszula tartály, akkor ki kell húzni, és ki kell venni a kapszulákat. És ha túl nagy a pohár, akkor ki kell venni ezt, és alá kell tenni. Na, és van ilyen kocka cukor, beletolom, nyomok egy nagyot, és utána pedig elkezdem a habot csinálni. Ha már nem villog, akkor rátesszük a tetőt, hogy ne fröccsöpjen ki, és megnyomjuk a gombot. És az akkor jó, ha pirosan virág. Ez pedig akkor jó, ha már nem villog. És kezdjük a habos kakaó. Ja, tisztni kell boltba egy kis kanál. És ha kész a kávé, akkor meg kell jól keverni. Ha kész a habos, akkor beleöntjük, és azt is megkeverjük. Na. És ez magától pick-uptól, ha egy idő után espresso tesszük, ha kész a hab, akkor beleöntjük, és azt felkeverjük, és így lesz habos kávé. Ha ez kicsöpögött, igazából itt a csöpövője, espresso teszem. Így mindjárt kész is a habos hab, és akkor lesz kész, ha már nem virágít pirosan, hanem már nem virágít sem. Így mi rátöltjük a habot, így, és kész is a habos kávé. A többit pedig kiesszük belőle kanállal. Várod a következőt, mindjárt jön, azaz, hogy sokáig.